Az otthonunk kényelméből rendelt termékek hosszú és milliméterre megtervezett, kimért útjára sokan nem is gondolunk, miközben izgatottan a csomagolásokat bontogatjuk a futárszolgálat távozása után. Pedig mára emberek és robotok, mesterséges intelligencia felügyelte automata rendszerek állnak a folyamatok szolgálatában a még zökkenőmentesebb ügyfélélmény érdekében. A fantasztikus filmek csúcs technológiás álommegoldásai mára nem csak hogy a valóság ajtaján kopogtatnak, hanem itt vannak, körülveszik a munkafolyamatainkat. A raktározás minden szegmense képes integrálni a legbonyolultabb robotikai, automatizációs újításokat, miközben a rendszerek munkába állításánál, felügyeleténél és karbantartásánál komoly mérnökcsapatok segítik a tervezéstől a megvalósulásig a folyamatokat. De vajon hol lesz, sőt, hol van az ember szerepe ezekben a rendszerekben? Mikor, kinek éri meg üzletileg fejlesztéseket végezni, és mennyire maradnak egyedül, vagy lesznek társai a tervezésben, kivitelezésben a piaci szereplőknek? Milyen folyamatok, trendek jellemzik az intralogisztika világát? Többek között ezekről a kérdésekről is beszélgetünk mai vendégeinkkel, az SSI Schaefer vezetőivel, Kardos Péter ügyvezetőigazgatóval és Palasik Márton értékesítési vezetővel. Egy érdekes kérdés vetődik fel az ilyen szintű és ilyen tempójú raktár automatizáció mellett, talán az embereket is foglalkoztatja, hogy mi lesz majd az emberek szerepe a jövő raktáraiban, vagy illetve már lehet talán jelen időben is mondani, hogy mi a helyzete és mi a szerepe az embernek a raktár automatizációban, a modern raktárakban. Péter, mit látsz, hogyan hat a humán erőforrás helyzetére a raktár automatizáció fejlődése? Érdekes gondolatot vetettél fel a múlt, jelen, jövő hármasa, az napjaink mesterséges intelligenciával még tovább szűrődik, hogy mi is lesz valójában a jövő automatizációja, mi lesz a jövő raktára, mi lesz a jövő logisztikája. Ugye alapvetően régen még azt gondoltuk, hogy az emberi erőforrást tudja kiváltani az automatizáció, és ezért az ember jobban tud koncentrálni olyan tényezőkre, mint az elemzések, a döntéshozatalok, stb. Ugye itt a mesterséges intelligenciának a térnyerése már ezt is egy más megvilágításba helyezi. Hitem szerint az embernek az érzelmi töltete az mindig szükséges lesz ahhoz, hogy megfelelő döntéseket hozzunk, vagy egyáltalán a döntésekben részt tudjunk venni. De alapvetően visszatérünk akkor az automatizációban. Mindig az a lényeg, hogy segítsük azt, hogy a folyamatok pontosabbak legyenek, azok, amik rendszeres folyamatok, azokat próbáljuk valahogy kiváltani valamilyen rendszerrel. Alapvetően a humán erőforrás tekintetében nagy átrendeződésre továbbiakban már én nem számítok. Nyilván azokat az ergonomiai kérdéseket, azokat meg kell hagyni. Az árunak az emberhez való szállítása az egy fontos lépcsőfok volt ebben a kérdésben, a raktározásban és a logisztikában. Meglátjuk, és ez egy izgalmas időszak, de az emberre mindig szükség lesz. Illetve én talán azt gondolnám, itt ugye említetted a mesterséges intelligenciát is, hogy a magasabban kvalifikált és a jobban képzett munkaerőnek a továbbra is nagyon fontos szerepének kell lennie majd ebben, tehát hogy valaki mondjuk a munkaerőpiacon elhelyezkedni akar, és az önképzésre energiát fektet, akkor valószínűleg azért neki helye lesz ebben a szervezetben. Abszolút, mert a végén a mesterséges intelligencia is valamilyen tanulási folyamat végén ér el oda, és az automata rendszereket is karban kell tartani, azokat programozni kell, azoknak a logikáját meg kell adni, tehát ez más szintű emberi erőforrást, vagy humán erőforrást igényel, képzettebbet, szofisztikáltabban, koncentráltabban, fókuszáltabban képzett embereket, úgyhogy ebben az esetben csak átrendeződés lehet. A foglalkoztatáspolitika is remélhetőleg ezt az irányt fogja támogatni a jövőben. Mi a tapasztalatotok egyébként, hogy miként segítheti a pontos tervezés, a robotika, a többműszakos munkarendet a raktárak életében? Ez hogyan változhat meg? Ehhez azt kell tudni, hogy egy raktár élete az hogyan zajlik. Hogyan? Ugye vannak a rendeléskezelések, azoknak az átfordítása a logisztikai folyamatokra, tehát a többműszakos rendnek egyrészt van egy volumen lekezelő képessége. Tehát minél több rendelésünk van, annál több időt kell arra fordítani, hogy ezek a logisztikai folyamatok lezajlódjanak. Tehát ehhez kell esetleg a további műszakoknak a kérdése. A másik az, hogy a másik, harmadik műszakokban lehet előkészíteni, hogy az a műszak, amikor valós emberi hozzáadott érték kerül elő, akkor már egy jobban rendezett, vagy egy előkészített raktárba kelljen ezt a folyamatot előkészíteni. Tehát a több műszakos rend itt nem alapvetően az emberi kérdés, hanem az egész
raktárnak a műszakrendjében értelmezhető számomra. Illetve gondolom a raktárautomatizáció fejlődésével, a több műszakos munkarend működtetésével én azt gondolnám legalábbis nagy erővel, hogy szinte szünetmentessé válnak a raktárakban a munkafolyamatok, és akár éjszakára is, hogyha egy megfelelő automatizáció megvan, akkor 0-24-ben zajlik a munka egy ilyen felületen, területen. Minden ott indul el, hogy megfelelő rendelésszámnak kell lenni. Igen. Tehát a műszakszám feltételezzük fel a legjobbat, az optimálisat, hogy a rendszernek maximális kapacitása. Tehát ugye 100%-os kihasználása nincs egy ilyen rendszernek, de nyilván arra törekszik minden cég, hogy a jelentkező rendeléseket, a jelentkező volumeneket minél jól hatékonyabban tudja lekezelni. Ehhez óvatatlanul kell az automatizáció, a több műszakos rendszer, humán erőforrásra visszacsatolva, nyilván az egyműszakos rendszert tudja a legjobban kezelni a humán erőforrás, az automatizáció ezt tudja segíteni. Az előkészítésben, a precíz, pontos kiszedésekben ez mindenképpen jelentkezni fog. Az, hogy az emberi erőforrásnak a több műszakosságát látjuk-e, az nyilván egy kapacitás kérdés is. A tervezési ökölszabály az, hogy egy műszakra nem automatizálunk, mert úgy képzeljétek el a rendszert, mint egy gyártósort, egy gyártógépet. Egy műszak alatt olyan kihozatalt kellene tudnunk produkálni, ami nem biztos, hogy tudunk, vagy teljesen túl kell méretezni a megoldást, amivel egy nagyon drága rendszer jön létre. Nem biztos, hogy szükség van rá, hogyha ezt el tudjuk nyújtani időben 2 műszakra, 1,5 műszakra, egy kiterjesztett hosszabb műszakra, vagy akár 7-24 4 műszak átfedéssel, ugye. Tehát itt azért vannak fokozatok. És az alap elképzelés az volna, hogy a repetitív, nehéz fizikai munkát a lehető legnagyobb mértékben megkönnyítsük a munkavégzők számára. Ne kelljen emelniük, ha mondjuk kartont kell hajtogatni egy kollégának a hét minden napján 8 órán keresztül, akkor ez egy olyan munkafázis, ami nem kikerülhető, viszont ez a repetitív esete, van erre teljesen jól működő, megbízható műszaki megoldás, kartonhajtogató robot, ami nem csinál más, csak adott méretben egész nap kartont hajt, előkészít időre, és közben a kolléga, aki lényegesen okosabb, mint egy robot, hiszen önálló döntési, ahogy Péter említette az előbb, önálló döntési képességgel van megáldva, igen. Így van. Ő máshol dolgozhat, és máshol segíthet, ha úgy van rá szükség. Arra van-e tapasztalat, hogy hogyan fogadják akkor ezeket a robotokat, amikor megérkeznek mondjuk egy ilyen munkatérre? Ez a változás és válságmenedzsment esete. Én árnyalnám megint csak egy picit visszamenve. Pár évvel ezelőtt, akár 10 évet is vehetünk ez ügyben, szerintem más volt a hozzáállása a munkavállalóknak ezekhez a robotokhoz. Akár a kooperatív robotoknak, akár az önjáró robotoknak. Szerintem az idővel és a technológiai fejlődéssel egyre inkább rájönnek, hogy ezek a robotok nem az ő munkáját veszi el, hanem az ő munkáját támogatja és segíti. És tud olyanra koncentrálni, amiben ő nagyobb hozzáadott értéket tud a cég számára adni. Tehát szerintem az a fajta ilyen bajlós árnyak, amivel még korábban az emberek szembenéztek, szerintem ezek már tova tűntek. Mert hogy látjuk ezeknek a együttműködő vagy önjáró robotoknak az előnyét és a funkcióját a teljes technológiában. Hallottam olyat, hogy a HR sok esetben, amikor megérkeznek ezek a automata robotok, már készíti fel a kollégákat, és például névadó pályázatot hirdetnek, és nevet próbálnak adni neki. Emiatt már is, mintha egy személyisége lenne az új munkaerőnek, aki egy kicsit talán barátságosabb fogadtatásban részesül egy ilyen esetben. Abszolút így van. Abszolút. És akkor a befogadás, az elfogadás így sokkal egyszerűbb is lesz. Tehát gyakorlatilag munkatársként kezelik őket, ráraknak mindenféle képeket, nevet adnak, ahogy te is mondod. Mint amellett, hogy rengeteget beszélünk az automatizációról, a megfelelő raktárkörnyezet kialakítása alapjaiban befolyásolja ugye a fejlesztési lehetőségeket és szükségszerűségeket. Milyen raklaptároló rendszerek megfelelőek, szükségesek az AVG robotikai előkészületekhez? Minden automata projektnél itt is nagyon fontos, hogy egységrakatok legyenek, lehetőleg standard, mindenféle segédeszközök, fa, műanyag, fém, kalodák, raklapok, műanyagládák, fémládák, standard méretben, és ez nagyon fontos, hogy tényleg itt kocka-kocka, ugyanolyan minőség, ugyanolyan méretek, ugyanolyan hosszak és súlyok legyenek, vagy jól be legyen határolva, hogy mi az, amit a robotnak le kell kezelni, vagy hányféle segédeszköz kell a robotnak lekezelnie. Tehát ez az alapvetése az egésznek, hiszen ő nem olyan, mint a manuális targoncás, nem tud leszállni a targoncáról, 2 belerúgni a raklapba, és akkor már jó szögbe áll. Tehát ugye oda megy a targonca, úgymond villatőre veszi a raklapot, ott már eleve van egy nyomásérzékelő lemez, ami érzékelő, tényleg sikerült a villatőre venni azt a raklapot. Tehát ezzel olyan pont, ami a
hagyományos humán munkaerő kinéz a targoncával, és látja, hogy ez most rendben van, ezt mind szenzortechnikával oldjuk meg, és itt nagyon fontos, hogy ez a szenzortechnika az valamilyen segédeszközre van méretezve. Ezeket egyébként ellenőrizni kell, vagy itt a rendszer önmagát tudja ellenőrizni? Ideális esetben ezeket a segédeszközöket, ezeket átnézzük valamilyen módon szájtopályán, kontúrcheck, kontúrkontroll, súlyellenőrzés, a raklapoknál a raklap állapotának ellenőrzése, mondjuk nincs eltörve, nem áll ki belőle szög, de nem mindig van erre lehetőség. Tehát egy teljesen automata rendszernél ez egy alapvető beépített funkciója a megoldásnak. Most már hagyományosabbnak nevezhető automata targoncákról beszélünk, vagy automata anyagmozgató eszközökről, akkor jellemzően nem ellenőrizzük a raklapot. Tehát már az elején meg kell tudnunk győződni arról, hogy amit majd a targonca felvesz holnap után, jövő héten, jövő hónapban, az olyan állapotban van, hogy tudja majd kezelni a robot. Itt a kollégák felelőssége igen nagy. Milyen hatásai lehetnek a raklaptároló rendszerek helytelen méretezésének? Akkor azt gondolom, ezt a fajta érzékelő mechanikát hozza kellemetlen helyzetbe, és nem kompatibilis a kettő egymással, ugye? Gyakorlatilag az ember várná a raklapot, vagy a gyártósor várná az alapanyagot, az utánpótlást, a göngyöleget, és nem érkezik meg. Tehát ez a legextrémebb. Akkor valahol a folyosón áll egy automata targonca, és villog, segítséget kér, hogy baj van, valaki oldja meg, mert én most innen nem mozdulok. Nyilván a megfelelő képesítéssel, oktatással rendelkező kolléga oda megy, rácsatlakozik a targoncára, hogy azt illik, és valamikor megvan a protokollja ennek. Helységbe elnavigálja manuálisan. Aha. Ideális esetben ott megoldják a problémát, vagy ha olyan egyszerű a probléma, hogy elcsúszott a raklap, akkor azt megigazítják nyilván a megfelelő körültekintéssel. Másik oldalról közelíteném meg ezt a méretezés kérdést. Tehát ugye több oldalról is méretezünk egy adott rendszert. Hogyha most a rendszerre akarnám az egészet, hogy mekkora helyre akarjuk azt a rendszert betenni. Mekkora helyünk van arra, hogy az a legoptimálisabb legyen az a tároló rendszer, vagy automatizált logisztikai rendszer. Ne legyenek más folyamatokkal ütközések, mert hát az óvatatlanul a munkafolyamatnak a lassulását okozza. Hogy az megfelelő funkciója legyen annak a rendszernek, hogy ne legyenek a terhelések alulméretezve, mert abból számos egyéb következménye is lehetnek. És hát, hogy azt a végcélt, amit végül is akarunk, hogy azt a mennyiségű árut és azt a megfelelő mennyiségű rendelést azt tudja kezelni, a szezonalitásoknak a lekezelésével, a műszakoknak a kiszolgálásával. A méretezés az egy több komponensű, vagy több változós mátrixban elképzelés. És akkor még a költséghatékonyság, a megtérülés, ami üzleti értelemben is egy fontos kérdés, az még majd később esetleg szóba kerülhet. Mennyire valóságtól elrugaszkodott kérdés, hogyha egy ilyen belső rendszer földrengés biztonságáról érdeklődöm én, kritikus körülményekkel szembeni tűrőképessége az milyen egy ilyen rendszernek? Szokás ezzel számolni, hogyha valami olyan történik, akkor azt milyen rugalmassággal tudja kezelni? Ez egy olyan pont, ahol külön beszélgetést lehetne erre a méretezésről is folytatni. Lényeg nagyon fontos dolog, és egy üzleti és műszaki értelemben is fontos dolog. A földrengés méretezést alapvetően Magyarországon is bizonyos hatósági előírások azért mégiscsak behatárolják. Utóbbi időben egyre többet hallottunk, hogy voltak, nem nagyok, nem jelentősek valóban, illetve határon túlról is, amiket érzékeltünk idehaza. Így van. Ugyanakkor a földrengés méretezés nem csak önmagában a föld mozgásból adódó méretezésre kell gondolni, hanem az a fajta dinamikus erőhatásokra, ami óvatatlanul is előfordulnak a raktári munkavégzés során. Tehát ezek egyrészt a jogszabályoknak való megfelelés érdekében, a versenyképességnek a elsimítására, tehát hogy egyenlő feltételekkel induljunk egy adott szituációban, szerintem ez elkerülhetetlen és fontos, és erre oda kell minden esetben figyelni. És az is egy kérdés, hogy hosszú távon akarom ezt a rendszert működtetni. Tehát azért egy ilyen automata intralogisztikai rendszer az 5-10-20 évre méretezett, és hát nem tudjuk, hogy a Föld az milyen irányban mozdul, és milyen hatások lesznek később. Ezért is érdemes azokat a szabályrendszereket betartva beszerezni, méretezni, ajánlani, hogy az minden szempontból megfelelő legyen. Itt ugye különbséget kell tennünk, hogy ez épületen belülre telepített valamilyen megoldás, vagy akár egy önhordó raktár szerkezet. Utóbbinál senki nem kérdőjelezi meg, hogy szükséges a földrengésre méreteznünk a megoldást. Ugye az gyakorlatilag egy épület. Építési engedély köteles,
hóra, szélre méretezve van, napelem van a tetején, vagy extenzív zöldtető. Tehát ott magától értetődő, hogy ott ugyanúgy Eurocode 8-at figyelembe vesszük, mint egy toronyháznál. Mondjuk ugye beszéltünk akár 45 méteres technológiai magasságokról, tehát egy viszonylag magas. És amit Péter említett, ezek az épületen belülre telepítek. Ugye nem csatlakozik sehol az épület szerkezetéhez, önállóan megáll, és itt valamiért elfelejtjük ennek a méretezésnek a fontosságát, ha külön a hatóság erre nem hívja fel a figyelmünket, és a hatóság Magyarországon a legritkább esetben hívja fel erre a figyelmünket. Viszont ha probléma adódik később, akkor azonnal előveszik az embert, hogy miért nem volt méretezve. Ezt nem árt észben tartani. Az automata anyagmozgató rendszerek élettartamáról, ha néhány szót tudnánk váltani, milyen hatások vannak a legnagyobb befolyással ezeknek a rendszereknek az élettartamára? Erre mi a tapasztalat eddig? A humán erőforrás? A humán erőforrás van a legnagyobb. Ugyanaz, mint az autó, hogy ha nem tartjuk karban, akkor lehet a világ legjobb, legmegbízhatóbb automárkája, tönkre fog menni. Felteszem, van egyfajta edukációs folyamat, ami megelőzi a telepítéseket és az üzembe helyezéseket. Ezt hogyan képzeljük el? Tehát, hogy alapvetően milyen oktatásokkal jár például, hogy akkor kiküszöböljük vagy minimalizáljuk a humán erőforrás által okozhatott problémákat ebben a igen komoly rendszerben, és gondolom nagyon drága gépekben. Alapvetően igen, egy jobb prémium, nagyon jó felszerelt prémium autó ára egy ilyen robot. Egyrészt beszélhetünk karbantartás kapcsán helyi karbantartó erőről, ennek különböző szintjei vannak megint csak, hogy mi az, amit rámer bízni az ember a helyi karbantartó kollégákra. Nyilván nem mindenféle végzettséggel rendelkeznek. A séferes kollégák, a mi saját karbantartóink, mechatronikus gépészmérnökök a megfelelő oktatásokkal, képzésekkel rendelkeznek, tudják, hogy kell egy robotot megjavítani, hibát elhárítani, újra működésre bírni. Általában egy ilyen átlagos szituációban a helyi karbantartókat azt napi működésből adódó hiba elhárítással, keresztbe fordul egy raklap, leesik egy raklap, ilyen jellegű megoldásokra trenírozzuk már a telepítés fázisában. Tehát bevonjuk a helyi karbantartókat, és amikor beüzemeljük a rendszert, akkor megmutatjuk nekik, hogy így néz ki egy szállítópálya, itt van a motor, ez történhet vele, olyankor ezt kell csinálnod. Ez a learning by doing, ahogy a magyar mondja. De akkor a második helyre például mi jön be az élettartamot befolyásoló tényezők közül, mondjuk a humán erőforrás után? Mindenki megemlíteni a karbantartásnak a megléte vagy hiánya, az egy nagyon befolyásoló tényező. A terhelésnek a kérdése, a túlterhelésnek a kérdése, hogyan egy magas raktárnál nem mindegy, hogy hogyan tároljuk be a raklapokat, hogy azt alulról fölfelé, belülről kifelé terheljük az állványrendszert, hogy a talajminőség is rendben legyen, és hát a környezeti hatások. Tehát nem mindegy, hogy ezt egy orvosi környezetben használják, vagy esetleg egy kohóban, mert akkor az elhasználódás megint csak más. De hát ezt nyilván a tervezés alatt ezt figyelembe kell venni, és a mi szakembereink ezt megfelelőképpen tudják kezelni, hogy olyan legyen, amilyen. Arról, amit a Marci is említett, hogy a telepítés alatt mi már figyelünk arra, hogy a felhasználókat bevonjuk. A telepítés alatt is látják, hogy hogyan épül össze a rendszer, milyen beavatkozási pontok vannak, kapnak külön karbantartási oktatást is ahhoz, hogy bizonyos szintű karbantartásokat, hibaelhárításokat meg tudjanak tenni, de nyilván a mi cégünknek is van egy elég komoly karbantartó csapata, akik megint csak mesterséges intelligenciát is használva már olyan szemüvegeket hordanak, amivel a központi műszaki tanácsadó kollégákkal tudnak akár online szinten is kommunikálni. Tehát ez lerövidíti azt az állásidőt, ami aztán a vevői igény, hogy ez a minimális legyen. Gondolom minden egyes munkakörnyezet, minden egyes telepített állomás más, valamilyen szempontból különbözik, nincsen egyfajta sablon, hogy mindent hova lehet. Egy picit, hogyha abban a munkafolyamatban, nyilván vannak alapvetések, de gondolom mások a hőmérsékleti, mások a fényviszonyok. Hogyan zajlik egy ilyen munkafolyamat, amikor mondtátok, hogy megérkeznek a kollégák a helyszínre, és elkezdődik egyfajta beszélgetés, mondjuk akár csak a felmérésnél is, hogy akkor nálatok ez lenne az optimális, de ők ilyet szeretnének. Tehát, hogy hogyan közelednek az álláspontok egy ilyen megbeszélés folyamán. Ugye nekünk van egy olyan raktárjelentési rendszerünk, aminek van egy olyan eleme is, ezt egy Lighthouse-nak hívják, most már talán egy másik névvel is, Control Centerként, ami gyakorlatilag az egész rendszert felügyeli, kirajzolja a teljes rendszert, abban megtalálható minden egyes szállított áru, raklap vagy doboz, tehát az megkönnyíti a hibának a detektálását, lokalizálását, és azt is, hogy valószínűsíthetőleg milyen probléma lesz, tehát az a kezelő, aki ezzel foglalkozik, az már egy olyan információval tud
a mi technikusainkhoz kapcsolódni, amikor már azért nagy mértékben tudjuk, hogy milyen problémával szembesülünk, amikor kiérkezünk. Akkor viszünk pótalkatrészt, tehát valahogy erre rákészülünk, hogy ez a probléma minél hamarabb megoldódjon. Ez a rendszer alkalmas a beavatkozásra is, ilyen minden felrakógépünk, mondjuk egy magas raktári automatánál minden felrakógépünk kamerával rendelkezik. Minden olyan eszközt és folyamatot bevetünk annak érdekében, hogy az állásidőt a minimálisra tudjuk csökkenteni, mert végül is ez a cél. Így van. És az értékesítésnél pedig akkor az álláspontok közelítése és a problémák és az akadályok elhárítása. Hogyan képzeljük ezt el, Marci? Ez nem egy klasszikus sales, tehát ez sokkal inkább tanácsadói és projektértékesítésről beszélünk. Hát nagyon fontos, hogy elfogad-e az ügyfél, mint szakember. És nevelői. Igen, az is benne van egy kicsit, hogy edukáljuk a kollégákat. Rengeteg Mondjuk tétezzük fel, hogy elfogadnak. Felteszem, ez az általános tapasztalat, mivel itt ülsz a beszélgetésen, úgyhogy azért ezt feltételezném, hogy azért ez menni szokott. Igen, rengeteg az előítélet, mindenféle benyomás, ugye az internet. Itt is azért a BLG-t ráteszi már a beszélgetés elején a koncepcióra, ötletekre. Tehát ugyanúgy, ahogy mindenki, gondolom az orvosok is ezzel szembesülnek, hogy ma már mindenki analizálja saját magát, és felteszem a raktárautomatizációs rendszerek üzemeltetésén is, mindenki rengeteg videót megnéz, cikkeket elolvas, és akkor ebből egyfajta, lehet, hogy nem teljesen pontos, de tudásra szert tesz. Igen, itt én azt hozzátenném, abszolút oldalági gondolat, de nagyon nagy hely volna még ennél sokkal több logisztikai és ellátási lánc tervező cégnek Magyarországon, hogy egy kicsit rávilágítsanak, hogy a kereskedelmi adat az nem logisztikai adat, a logisztikai adat értelmezése nem feltétlenül az, mint a kereskedelmi adat értelmezése, és a logisztikai adat alapján neked, ha te az összes árudnak a 90%-át a raklapon küldött ki, akkor nincs szükséged komissiózó robotra. Tehát, hogy ilyen alapösszefüggéseket nem biztos, hogy fejben összeraktunk még. Ez a mi feladatunk egy kicsit, hogy legalábbis ilyen állás szerint, hogy edukáljuk a kollégákat. Ha ez megvan, akkor a legfontosabb dolog, hogy megértsük, hogy hogyan működik az ügyfél, és elemezzük az adatait. Tehát itt egy kicsit helyettük velük közösen elemezzük az adatokat, és megértjük azt, hogy raklapon, gyűjtőkartonban, vagy darabszedéssel szolgálják ki a megrendeléseiket, mennyi megrendelést, mennyi idő alatt, vannak-e speciális dolgok, mondjuk 11-ig lehet rendelni délelőtt, de délután 2-re már ki kell szedni mindent, be kell csomagolni, és oda kell adni valamelyik szállítónak. Tehát, hogy ezeket meg kell értenünk, nyilván ez szerint fogjuk majd méretezni a rendszert, és nagyon fontos, hogy az ügyfél is megértse, hogy miért úgy néz ki a rendszer, ahogy, és az ő folyamatai azok hogyan találkoznak a munkállomás kialakítással például. Az a legoptimálisabb, hogyha különböző üzleti területek vannak ott. Tehát van egy logisztikai szemlélet is a folyamatban, van egy üzleti szemlélet, van egy menedzsment szemlélet, van egy humán erőforrás szemlélet, és ezek a szemléletek valahogy összejönnek azzal az intralogisztikai szaktudással, amit mi képviselünk ebben a projektben. Tehát egy viszonylag széles körű rálátás kell arra, hogy a végén a megfelelő megoldás szülessen. A volumeneknek az ismerete, a koncepciónak, az üzleti modellnek a kérdése, hova akar eljutni a cég 3 éven, 5 éven belül, hogyha ez napjainkban egyébként realizálható, hogy valakinek 3-5 éves terveik tudnak lenni. Az egy nagyon fontos dolog, hogy megfelelő rendszerek tudjanak a végén kialakulni. Milyen módon és hol kapcsolódhat a folyamatokba az automatizáció, hogyha az intralogisztikai folyamatok nagy ötösét veszük, ugye az árubevételezés, a beszállítás, a tárolás, komissiózás, csomagolás, vagy kiszállításra előkészítés, illetve az árukiadás és kiszállítás. Szóval ezek a kapcsolódási pontok az automatizáció szemüvegén keresztül, ezeket hogyan tudnánk megvilágítani, hogy történik? Mindegyikhez tudunk csatlakozni, mint automatizáció. Itt egy nagyon fontos kérdés az, hogy mi az, ami az ügyfélnek még megéri, és mi, amit az ügyfél még ki tud fizetni anélkül, hogy veszélyeztetné a működését a vállalatnak, szervezetnek. Ez egy nagyon fontos gondolat, mindent lehet automatizálni, az automatizáció költsége, nem mindegy. De gondolom ezekben a számításokban felteszem, ti részt vesztek, tehát akkor ilyenkor talán kaptok olyan adatokat, amelyek rávilágítanak arra, hogy ők milyen volumennel, milyen megtérülésekkel dolgoznak, és hogy ebbe a sávba mi fér bele, mit érdemes, mit nem érdemes. Felsorolásnak a legvégét, hogyha csak a csomagolás meg a kiszállítást nézzük, abban is vannak olyan együttműködő robotok, amik ezt el tudnák végezni. Tehát, hogy a töltőanyagot beteszi a dobozba, és akkor azt leragasztja, lepántolja, fölcímkézi, raklapra teszi, minden létezik. Tehát a mai technológia megengedi azt, hogy ezeket a folyamatokat teljesen automatizálni lehessen, és gyakorlatilag, mint egy black boxként beteszem a rendelést, és a végén kiveszem a pénzt a gépből, de nyilván annak a kérdése, hogy ez mennyiben éri meg. Tételezzük fel, hogy van egy ideális ügyfél. Tételezzük fel, hogy akkora volumennel teljesít,
tudatosít, hogy igenis szüksége van mondjuk erre a nagy ötösben mindenhova, hogy egy ilyen álomügyfél, és akkor talán így végig tudunk menni ezen, hogy akik hallgatnak bennünket is megértsék, hogy melyik egyes felületen, területen milyen lehetőségek állnak rendelkezésre mondjuk ma. Tehát mondjuk az árubevételezésnél, a beszállításnál milyen olyan spektrum áll rendelkezésre, amiben én, hogyha igenis azt mondom, hogy én egy nagyon nagy szállító vagyok, nagyon nagy volumennel, és akkor én igenis szeretném megrendelni azt, hogy itt nekem teljes automatizációm legyen, mert szükséges. Black Mirror című film. Igen, néztem én is. Ebből indulunk ki, akkor ennek a high-tech verziója az lenne, hogy egy automata teherautó vagy kamionkipakoló rendszer, ami bemegy, egy kis robot kiveszi a dobozt vagy a raklapot, tehát vannak már ilyen automata rendszerek, amik önállóan kirakodják a teherautót vagy a kamiont, azt szétválogatja egy kis 6 tengelyes kis robotkar, amire különböző megfogó egységeket lehet, hogy az a minőséget ne rontsa, azt egy szállítópályára fölrakja, 6 oldalról vagy 8 oldalról beszkenneljük az adott terméket, minőségellenőrzésen át tudjuk futtatni, és akkor azok az adatokat a mesterséges intelligencia elemzi, és validálja. Egész szédületes, igen. Tehát a beszerzés kapcsán, és akkor az eldönti, hogy hova kell menni, annak milyen a forgási sebessége, és ennek megfelelően adja ki a parancsot a különböző önjáró robotoknak, hogy azt most a raktár A, B vagy C helyére továbbítsd. Lenne ez, hogyha ez Black Mirrorban lennénk, igen. De ez nem így működik manapság, hanem, Marci? Valójában így működik. A világ minden pénze az ügyfél rendelkezésére áll, akkor le tudjuk szedni automatikusan a teherautót, tudjuk szortírozni, osztályozni különböző beérkezett árut, az lehet Chinese karton, ugye így hívja a Schaefer, de lehet kínai karton, lehet raklap, lehet akármi, elküldjük a megfelelő helyre, úgyhogy közben a rendszer tanítja is magát, tehát ha új dologgal találkozik, akkor olvassa, méri, nyilván kell egy jó törzsadat, hogy összevesse azzal, aminek érkeznie kellett volna, hogy ahhoz képest mi a súlya. Ugye ez majd a túlvégén a rendszernek lesz érdekes, amikor majd raklapot építünk újra a komissiózott termékekből. Tehát ő már az elején tanul, itt azt eltároljuk, megkapjuk a megrendelést, abból csinálunk ilyen kisebb munkacsomagokat, azokat szétosztjuk különböző munkállomásokra, oda küldjük az anyagot, vagy raklapot, vagy valamit. A legextrémebb az mondjuk egy gyógyszeres nagykereskedőnél, amikor odaérkezik a doboz, abba belenyúl egy robotkar, átteszi egy másik dobozba, a doboz elmegy egy másik pozícióba, másik forgási sebességű termékek kerülnek bele, utána a dobozt címkézzük, térkitöltőzzük, számlát nyomtatunk bele, ha szükséges, nehogy Isten, még mindig papíralapon működik a cég, kétlem, hogy itt történne, ha ennyire high-tech a raktár, lezárjuk, plombáljuk, ha szükséges, és utána akár egységgyűjtővel együtt, majd raklapot építünk belőle egy következő lépésben, aztán pedig... Ez egész hihetetlen egyébként, nem? Tehát, hogy mennyire működik ez? És léteznek ilyen raktárak, Észak-Európában több is van, gyógyszer, kozmetika. Amelyek ugyanígy végig és aztán van a másik, a fapados verzió, amikor mondjuk egy induló vállalkozás, egy startup egy kis raktárban működik, és neki kell ugyanezt a folyamatot végül is lekezelnie, akkor beérkezik az áru, a kolléga oda megy, kiveszi a teherautóból, a kiskocsira teszi, betolja, valamilyen kézi szkennerre, vagy a mobiltelefonjába beszkenneli éppen az adott árucikket, azt jó esetben egy program, valamilyen program kezeli, abból egy papíralapon keletkezik egy valamilyen betárolási rendelvény, akkor azt odaviszi az állványra, fölteszi, onnan a másik oldalon rendeléseket nyilván le kell venni, akkor azt kihozza, beszkenneli, címkét nyomtat hozzá, stb. Kézzel beteszi az acskóba. Ez a tollig, ez nyilván technológiai értelemben is megvan. Berendezés oldalról, szoftveres támogatási oldalról gyakorlatilag mindent meg lehet valósítani. Igen, épp ezt akartam kérdezni, hogy milyen hátterek állnak ehhez rendelkezésre már, mert hogy azért ezt gondolom ki kell valahogy szolgálni az effektív működtetést, a későbbiekben az adminisztrációt, összekötni ezeket a rendszereket, és akkor ebből netán riportjelentéseket készíteni. Szoftveres oldalon is a dobozos szoftverek alapfunkcionalitásától elkezdve az egyedi szoftver kialakításig gyakorlatilag minden megvan, ahol tényleg az adott igényekre szabjuk, és olyan egyedi riportrendszert tudunk hozzátenni, öntanuló riportrendszer, öntanuló raktári rendszereket is tudunk, és jelenleg is vannak ilyen rendszereink, de nyilván van olyan, akinek ez túl nagy falat, vagy a
saját tevékenységéhez egyáltalán nincs erre szükség. Annak egy olyan rendszerre van szükség, csak hogy nyilván tudja tartani, és adott esetben a készleteit tudja figyelni. Ezek a szoftveres kiegészítések egyébként a kollégák részéről ugyanígy gondolom egyfajta oktatás előzi meg, hogy tudják ezeket megfelelően kezelni, és hogyha megfelelő adatmennyiség gyűlik össze, akkor a másik végén gondolom a mesterséges intelligencia akár ezt valahogy elemzi, és ebből én tudok következtetéseket a saját működésemre, netán optimalizálásomra levonni. Ez felteszem működik már, nyilván, nem? Minél komplexebb egy rendszer, annál inkább igényli az oktatást, egy előzetes értelmezését annak a rendszernek a működése. A megfelelő szoftveres és mesterséges intelligenciás háttérrendszerrel például mi mindent tudhat meg magáról az ember, a saját, mármint a ügyfél, a saját működéséről, a saját optimalizálási lehetőségeiről? Egyrészt nagyon egyszerűen meg tudjuk mutatni a különböző rendelés-feldolgozási időablakokat, árubevételezés, időben ezek hogy válnak el, mi az, amikor ténylegesen van effektív munkavégzés, kiszedés, mi az, amikor bevételezés van, mi az, amikor árukiadás van, ez milyen volumen, milyen szórással, tehát erre egy elég jó adatelemző programjaink vannak. Az én kedvenc kiegészítő funkcióm ebbe a raktárvezérlő szoftverbe gyakorlatilag arra hivatott, hogy a komissiózásból adódó extra terhelést levegye az operátorokról, meg a rendszerről, és gyakorlatilag prediktív módon megpróbálja megjósolni, úgymond, nyilván historikus adatok alapján, hogy az adott napszakban, adott nap, adott héten milyen dolgokat kell majd komissióznunk, kiszednünk a megrendelésekre, anélkül, hogy a megrendelések bejöttek volna még. Aha, mi várható. Igen. És a találati arány az 98% fölött van. Azért az egész ijesztő, nem, amikor jobban ismernek már a gépek bennünket, mint mi néha saját magunkat, hogy mi az, ami történik, és azt mondják, hogy és tényleg. De hát nyilván ez az online kereskedelemben is nagyon sok esetben már előre megmondják a mesterséges intelligenciás elemzőrendszerek, hogy mi az, ami nagyon fog futni, és mi az, ami nem. Lefordítva néha úgy szoktam magamnak is ezt az egész változást magyarázni, mint a navigációs rendszeret. Tehát, hogyha én el akarok jutni A-ból B-be, akkor hány tényező alapján hoznám meg azt a döntést, hogy milyen úton menjek. És ehhez képest mondjuk egy navigáció, egy GPS alapú navigáció, ami a közlekedési híreket és a közlekedési inputokat is figyeli, hogy az milyen hatékonysággal tudja az útvonalat meghatározni, illetve miközben megyek, hányszor és hányféleképpen tudja ezt áttervezni. Igen. Amikor én az adott esetben meghatároztam, hogy erre akarok menni, és kész. Tehát valami ilyesmi működik az automatizált logisztikai rendszerben is, hogy annyi tényezőt vesz figyelembe, ami a végén óhatatlanul is egy költséghatékonyabb, optimálisabb raktári rendszerhez és egy folyamathoz vezet. Anélkül, hogy mi egyébként ezt akartuk volna, vagy nem. Ugye itt jön vissza megint a humán erőforrás, ugyanúgy, hogy a GPS-nél is, na majd azt én tudom, nekem nem mond meg, hogy itt kell jobbra mennem. Itt is az öreg raktáros szaki mondhatja azt, hogy én ezt nem így szoktam csomagolni, vagy nem is oda kell a címke. Még a címke helye fontos. Gondolom vannak érzékelők, szenzorok, amik azokat olvassák számára, le. A szállítópálya számára, a sorter számára igenis fontos, hogy hol van a címke, fejjel lefele, jobbra-balra, függőleges álló. Igenis fontos az, hogy azt teszem, azokat csomagolom össze, ugye mondjuk egy egész raklap élelmiszerkereskedelem, egész raklap összeállításánál figyelembe kell vennünk a törési osztályokat. Tehát nem tehetsz egy zacskó burgonya szirmot az aljára, mert ha ráteszed a 2 literes üdítőitalt, jól össze fogja törni. Mire odaér, már nem fogják átvenni, nem olyan állapotban van, hogy azt ők el tudják majd adni később. Chipsmorzsa lesz belőle. Chipsmorzsa lesz belőle. Igenis számít az, hogy mire teszel, mikor teszed, milyen súly, hogy fogod meg, milyen szögben áll, ezek mind számítanak. És nagyon fontos az, hogy edukáljuk a kollégákat, hogyha a rendszer azt mondja, hogy ezt így csináld, annak oka van, és tényleg kérlek csináld úgy. A legegyszerűbb az, és kicsit biorobotokat csinálunk belőlük bizonyos állomásokon. Nem elég ugye kiadni a feladatot, hanem meg kell róla győződni, hogy ő úgy végezte el, ahogy te azt kiadtad. Ugye a költséghatékonyság itt az előbb szóba került, Péter is említette, hogy milyen módon számoljátok ki, és milyen tényezőket vesztek figyelembe a raktározási rendszerek vagy interalogisztikai folyamatok bevezetésének megtérülésénél. Az én kedvenc irányom az a fordított. Ami azt jelenti, hogy? Azt jelenti, hogy megmondja nekem az ügyfél, ha meg tudja mondani, hogy mennyi téves kiszedés volt, mennyi hibás csomag, ebből adódóan mennyi viszáru, az neki mennyibe került. És ez egyből számszerűsítető, ez a butaroi return on invest. Ez a buta változat, de működik, hiszen az neki egy olyan költség, amiről nem számolt, és az effektív hasznát csökkenti folyamatosan. Ugye a másik irány, ennek valahol a kombinációja működik jól, a másik irány, amikor kiszámoljuk azt, hogy eddig 5 emberrel ennyi munkát tudtál végezni, az új rendszerrel 5 emberrel pedig
ennyivel többet fogsz tudni végezni. Az a tendencia Magyarországon és a környező országokban, hogy egyre kevésbé akarnak az emberek több műszakban dolgozni. Tehát a második műszak már nem igazán szexi. Próbálnak átállni a cégek az egy kibővített műszakra, ezt még valahogy le tudják menedzselni az állománnyal, és próbálunk ebben támogatást nyújtani. Hogyha eddig a napi 1000 csomag kiküldéséhez neked 14 óra kellett, akkor ezt most megpróbáljuk lerövidíteni 10-re. Nincsenek könnyű helyzetben egyébként a cégek. Tehát vannak mindenféle nemzetközi elvárások, megtérülései adott beruházásnál, autóiparban ez nagyon régóta működik, de egyre inkább tapasztaljuk más iparágokban, más üzleti területeken is, és menedzsment oldalról nyilván a költségoptimalizálás. A bérköltségeket valahogy lehessen csökkenteni, a felhasznált költségek azok jól hasznosuljanak. Nyilván nem tesz jót az a fajta labilis helyzet, ami jelen pillanatban van jogszabályi környezettel, a bérköltségek, a bérfeszültségeknek a kérdése, az, hogy ez egy adott pillanatban ezt a megtérülési számítást a következő évben hova teszi, az jelen pillanatban elég nehézkesé teszi. Tehát menedzsment oldalról nem irigylem a vezetőket, akik tudni akarnak egy számot, vagy akik kérnek, hogy mondjon egy számot, hogy milyen megtérüléssel tudunk egy következő beruházást mi megvalósítani, mert annyifajta tényező vannak előre látható megtérülések, vagy olyan adatok, amiket lehet számolni, csak annyiféle dolog változik az életünkben, akár a jogszabályi tényezők, akár az emberi tényezők, akár hozzáállásban, kultúrában, stb., hogy ez megnehezíti a dolgot. Hosszú távra kell szerintem számolni, bár ennek ellentmond a gyakorlat, ahol meg azt mondják, hogy 2,5 évnél nagyobb megtérüléssel ne nagyon számoljon, meg ne is várjon senki pozitív menedzsment döntést, de éppen ezért, tehát az a kiegyenlítő hatás, az hosszú távon valósul meg igazán. Az ilyen helyen működik. Ugye az, hogy az intralogisztika és a raktárautomatizáció egy nagyon pesgő terület, és nagyon sok fejlesztés zajlik, és az újdonságok egymást érhetik, mert hogy mindig jön valami új ötlet, egy új megoldás. Ennek kapcsán kérnélek benneteket arra, hogy segítsetek egy kicsit jobban megismerni, hogy hogyan lehetne bemutatni a közönségnek, vagy elmagyarázni az SSI Schäfer család legújabb tagját, a Regbotot. Hogyan lehet ezt bemutatni? Nagyon röviden, Marci fogja szakmailag majd alátámasztani a dolgot. Alapvetően az áru az emberhez kiszedési funkciót valósít meg. Tehát magának az embernek az a dolga, hogy a gépről levegye az árut, és az bizonyos helyre vagy rendelési pozícióba tegye. Ez az egyik. Könnyen lehet ezt később a rendelésnek, a volumeneknek a bővülésével skálázni. Tehát az igényeknek megfelelően lehet különböző blokkokat egymás mellé tenni, bővíteni a teljesítményét. Tehát ez például egy nagyon nagy előnye ezeknek a robotoknak. Alapvetően a beüzemelés egy viszonylag egyszerű, tehát a döntéstől a megvalósulásig gyakorlatilag 4-5-6 hónap alatt egy alaprendszert üzembe lehet helyezni. Gyorsan lehet reagálni a változó igényekre, mobilis a rendszer, az egyik helyről másik telephelyre való mozgásnál abszolút könnyen lehet ezt megtenni. A gépet gyakorlatilag hónom alá csapom, átviszem, ott leteszem és bekapcsolom. Igen, ugye funkcióját tekintve nem tud újat többi meglévő megoldásunkhoz képest. Az alap elképzelés és az alap gondolat viszont ugye az elmúlt években jelentősen elszálltak az építési költségek. Ezért nagyon sok ügyfél próbál barna mezős beruházásban gondolkozni zöld mező helyett, viszont az akkori technológiáink azok sokkal inkább fókuszáltak a zöld mezős beruházásokra. Kapunk egy tiszta placot, mi felépítjük rá, amit akarunk, és köszönjük szépen. De a tendencia az, hogy ezek a zöldmezős beruházások, ezek kicsit a háttérbe szorultak az elmúlt években, és nekünk nem volt megfelelő megoldásunk, igazán ütős megfelelő megoldásunk meglévő helyeknek a jó kihasználására. Szemben néhány konkurensünkkel, ugye ez a kulcs szó. És ez a Regbot megoldás egyrészt nagyon tömör, ugye nagyon négyzetméterre vetítve rengeteg mennyiségű árut tudunk tárolni a rendszerben, és meglehetősen gyors, illetve ahogy Péter említette, skálázható. Tehát ha tudjuk, hogy hol szeretne eljutni az ügyfél a következő években, akkor neki nem kell megvásárolni az egész rendszert 2030-as tervei megvalósításához, hanem szépen apránként, lépésenként 2-3-4 fázisra felosztva valósítjuk meg a rendszert, és a bővítés az már nem 10-12 hónap, hanem annál sokkal-sokkal gyorsabb lesz. Ez az alapgondolat. Ahogy Péter említette, árut az emberhez, itt van egy kis speciális csavar a történetben, ugye alapvetően szállítópályákat gyártunk, tervezünk, kivitelezünk. A Regbot egy olyan megoldás, ahol a szállítópályák számát egy kicsit visszávettük, és elkülönítjük a tárolóterületet, a
komissiózó területtől. Olyan módon, hogy nincs fix telepített szállítópálya, hanem kis robotok hozzák ki a dobozt, és gyakorlatilag egy nyíláson keresztül emelik oda a komissiózó, kiszedő, munkavégző kollégák elé. Így viszont el tudjuk érni azt az ideális állapotot, szállítópályák, vagy komoly szállítópálya rendszer és komplexitás nélkül, hogy a dobozok mindig a megfelelő sorrendben érnek a megfelelő kiszedő kolléga elé. Ugye, ha ez szállítópálya rendszer lenne, akkor egy viszonylag bonyolult, többszintes, költséges megoldást kellene kialakítani, hogy ugyanezt el tudjuk érni. Még ezek a kis, pici AMR robotok, az AMR az Autonomous Mobile Robot, tehát önjáró anyagmozgató robot, gyakorlatilag a megfelelő sorrendben hozza ki a megfelelő cikkszámot a kiszedő kollégák elé. Ha jól értem, akkor a Regbot az egy komplex logisztikai rendszer része. Hogyan épül fel ez a rendszer? Hogyan kapcsolódtok ti ehhez? Hogyan működik ez? Hogyan kerül az ügyfelekhez? Ez hogyan lehetne megvilágítani? A Covid elején elkezdtünk olyan megoldásokat keresni, ami a barnamezős beruházásoknál jobban érvényesíthető műszakilag, és arra jutottunk, hogy ugye két fő irány van, make or buy, hogy az angol mondja, valamit nulláról elkezdünk fejleszteni, vagy pedig keressünk egy olyan megbízható partnert, ami a mi gyártási, tervezési, nyilván a robotot illető tervezési sztenderdjeinknek megfelel, és így találtunk egy kínai beszállítóra, ez a Hi Robotics, aki gyakorlatilag a lelkét, a robotokat gyártja nekünk, és az összes többit a Schaefer tudásával felépíti, ugyanúgy, mint bármely más technológia, ez lehetne minilód, vagy valamilyen shuttle rendszer. Itt most kimondottan a robotrendszert egy kínai partner gyártja nekünk, úgy, hogy ők integrátorpartnert kerestek világszerte, aki az ő jó minőségű robotjaikhoz egy még jobb minőségű projektmenedzsment szolgáltatást, tervezés és projektmenedzsment szolgáltatást tud nyújtani. Ugye a Schaefer a világ 70 országában aktívan dolgozik, és így ez egy, azt mondhatom, hogy viszonylag jó kooperáció, meglehetősen sok referenciával az elmúlt 2 évből, mert hogy 2 éve kooperálunk ilyen formán, mint szerződéses partnerek, és a kínai kollégák adják a robotokat, mi pedig hozzuk a szoftvert, az anyagáramlásért felelős, a készletnyilvántartásért felelős szoftvereket, a szállítópálya-rendszereket, a céltanúsítványt, és gyakorlatilag egy építőelem, ugye ebből a kínai robot, és mi pedig összerakjuk a házat, ha úgy tetszik, a többi részt hozzáadva. Milyen szempontok szerint lehet összefésülni mondjuk az elvárásokat és a lehetőségeket sok esetben, amikor mondjuk megbeszéltek valamit az ügyfelekkel, hogyha raktárautomatizációról van szó? Ez a folyamat hogyan zajlik, amikor összepasszol a klasszikusból idézve a két kicsi legó? Itt fontos megérteni azt, hogy adott költségvetés mellett mi az, amit meg lehet biztonsággal valósítani. És fontos a biztonsággal szerintem, mert bármit meg lehet valósítani papíron, de illik tudni megmutatni, hogy csináltunk már ilyet, láttunk már ilyet, van tapasztalatunk, vagy nehogy Isten miért mondjuk azt, hogy ez nem fog működni. Tehát, hogy ezt meg kell tudnunk mutatni azért, hogy az ügyfél ne veszélyeztesse a saját működését egy-egy jó ötlet alapján. Tehát itt nagyon fontos az, hogy amit az ügyfél szeretne, arra milyen műszaki válaszokat, általában nem csak egyféle van, milyen műszaki válaszokat lehet adni, és ugye mi nem tanácsadók vagyunk, hanem gyártók, tehát én nem csak felvázolom az 1-2-3 megoldást, hanem én megmondom, hogy szerintünk melyik a megfelelő az átlagos tanácsadóval szemben, aki azt mondja, hogy tessék itt a 3 megoldás, válassz egyet. Ugye nekünk itt elég határozott elképzeléseink vannak, nyilván historikus megélésekre alapozva. Igen. Az elmúlt években ez működött, ez nem működött, ezt láttuk, hogy jó ötletnek tűnt, de nem az. Az álmok előbb-utóbb a valóságban kell, hogy lecsapódjanak. Tehát bármennyire is egy beruházó szeretne, vagy megálmodik valamilyen rendszert, az lehet, hogy nincs köszönő viszonyban az üzleti lehetőségeivel, vagy az üzleti elvárásaival, vagy egyáltalán nincs is szüksége rá, csak valamilyen oknál fogva látta valahol, akihez ő akar esetleg hasonlítani, vagy az a jövőbeli elképzelése, hogy az a céghez akar fölnőni, és akkor azt gondolja, hogy ez a jó irány, hogy akkor én már most akarok olyan rendszert, mint ami neki van, de hát nyilván ehhez kellenek azok a szakemberek, akik szerencsére nálunk is dolgoznak, igen, hogy visszahúzzák a földre ezeket az álmodozó partnereket, és ezért kell, hogy minél több szempontból a vevői oldalról, és minél több szempontból vizsgáljanak egy projektet. Gondolom, itt vannak azok az álmok és a valóságok, amikor találkoznak, és akkor csak megmondom, hogy ennek és ennek bizony változnia kell, mert a valóságban ez nem fog úgy kijönni, ahogy azt esetleg valaki megálmodta. Így van. Sokszor szembesülünk azzal építésztervekkel, hogy az építész olyan automata logisztikai rendszer tervezett bele, ami egyszerűen műszakilag nem jön ki. Vannak olyan védőtávolságok, amire nem gondolnak, nyilván az ő szakmájából kifolyólag nem is gondolhat rá, mert nincs meg az a szakmai tapasztalata. Olyan védőtávolságok, olyan magasságok, olyan szerkezeti elemek, amiket nekünk óvatatlanul be kell építeni ahhoz,
ahhoz, hogy az a rendszer működőképes legyen, állékony legyen, földrengésbiztos legyen, karbantartható legyen. Csak egy példa, hogy nem lehet mondjuk több szállítópályát egymás mellé tenni, hiszen akkor nem tudom megközelíteni, tehát 3 szállítópálya középső pályáját hogy fogom tudni szerelni. Logikus. Egy hiba kapcsán, hogy tudom azt a legrövidebb idő alatt elhárítani ezt a hibát. Tehát vannak olyan praktikus kérdések, amit azért mi is fölvetünk, de az irány az jó. Én azt gondolom, hogy az elmúlt időszakban a mi partnereink is fejlődtek, átlátták, nyilván rengeteg videót láttak erről, edukálták saját magukat, szaktanácsadókat vettek igénybe, úgyhogy az irány jó, de én hitem szerint szükség van ránk, hogy aztán a végén a megfelelő megoldás legyen az adott igényre, mert hát azért azt tudni kell, hogy meddig ér a kabát. Arra kérlek benneteket, hogy néhány gyakorlati példával, hogyha segítenétek közelebb hozni a hallgatókhoz, hogy mondjuk milyen megvalósult projektek vannak eddig, amelyek mondjuk jól szemléltetik a RegBot hatékonyságát. Az utóbbi pár évben ez a technológia változik elég sokat, ugye ez egy viszonylag új technológia. Így a Covid időszak elején a divatipar nagyon megindult, és a divatiparnak kvázi azonnal volt szüksége kapacitásbővítésre. A RegBot az egyik ilyen megoldás, ami ezt elindította. Úgyhogy például a spanyol Desigual egy ilyen ügyfelünk, akit szerintem többen ismernek, főleg a divatot kedvelik. A másik megint csak egy spanyol Scalpers nevű ruhagyártó és forgalmazó cég, délspanyolok, akiknél ugyanez a koncepció, fokozatosan lépésről lépésre növünk föl az ügyvezetés által kitűzött, extrapolált jövőbeni tervekhez. És itt ezekben a környezetekben akkor jól működik, és jól használható ez a... A korábbi rendszerben ez valamilyen galériás rendszerből egy szállítópályán való kiszedést jelentett. Ugye ezt cseréltük le arra, hogy egy polcról ezek a szállító robotok veszik le és hozzák ki a kiszedő állomásokra az árut. Divatipar, gyógyszeripar, de a mechatronikai iparban is egyre többször van erre szükség. Egy rendkívül széles spektrum sejlik fel így előttem, ahogy ti így meséltek ezekről a gépekről, ezekről a megrendelésekről, az üzleti partnerek is egészen sokszínű módon kapcsolódnak hozzátok. Felteszem, a mindennapi operatív működéshez és a zökkenőmentes működéshez egy nagyon profi háttértámogatói supportcsapatra is van szükség, akik mondjuk a karbantartást, ügyfélszolgálatot is működtetik. Egy kicsit ebbe segítsetek nekünk bepillantani, hogy milyen háttércsapat felelős, segíti a zökkenőmentes működést világszerte és Magyarországon is. Magyarországon az elmúlt időkben felépítettünk egy technikai csapatot, egy szervizcsapatot, hogyha úgy tetszik, akik bizonyos kompetencia szintig, bizonyos technológiai szintig valamennyi hibára és karbantartásra alkalmasak. Úgy gondolom, hogy ez jól működik. Nyilván a nagyobb rendszereknél, a komplexebb rendszereknél pedig egyrészt osztrák, német, cseh kollégákat tudunk támaszkodni. Van egy régiós kapcsolatunk is, itt a dél-európai régióban alakítunk ki egy olyan szerviz hátteret, amivel tudjuk fokozni azt a fajta biztonságot, amit a vevőink igényelnek. Különböző szolgáltatási szerződéseket tudunk kínálni a partnereinknek. Ez alapvetően a rendszer rendelkezésre állását mutatja, másrészt hiba esetén a reakcióidőt is biztosítja számára, hogy mi bizonyos idő alatt a helyszínre érkezünk, és megkezdjük a munkának, a hibának az elhárítását. Magyar csapatban is vannak jól képzett technikusaink, de az európai háttérbázis is megvan ahhoz, hogy ezeket a komplex rendszereket biztonsággal tudjuk, és szerződésbe foglalva is tudjuk azt a fajta működést is garantálni, ami jelen pillanatban 98-99%-os rendelkezésre állást jelent, amiben már a karbantartási időnek a kiesése is benne van. Tehát olyan fokú megbízhatóságot tudunk biztosítani, ami úgy gondolom, hogy az iparági normák fölött van. Mi a várakozásotok egyébként az ilyen jellegű robotizáció jövőjével kapcsolatban? Meddig, hova fejlődhet még ez a szegmens? Mit láttok most? Mert én azt látom, hogy folyamatos gondolkodás megy, folyamatos fejlesztések, ötletek, és hogy a Black Mirror mikor érkezik, ugyan már nem történt ez meg, és mikor lesz mondjuk leginkább elterjedtebb, ebben mit láttok, ezek a prognózisok mit mutathatnak? Megtörtént. Tehát az élet szerintem sok szegmensében látszik az, hogy ez már itt van. Tehát ez megtörtént. A kérdés az csak, hogy van-e rá fizetőképes kereslet, van-e igény rá, a kultúránk megengedi ezt, akarjuk-e, hogy ez a mindennapunk részévé váljon, vagy meg akarjuk azt a szuverenitásunkat tartani, ami az önálló gondolkodásra, az önálló döntéshozatalra hagyatkozik. Hogy példával élhetek. Igen, egy pár éve bemutatták a Mercedes S-osztályban az éjjellátó funkciót,
Én rettentően, ugye azt mondják, hogy a luxus autókból szépen szivárog le a középkategória irányába ez a sok extra opció. Én nagyon várom, hogy az Octavianba is feltűnjön az éjjellátó. Még nem tartunk. De egyelőre az te vagy az éjjellátó ebben a rendszerben. Még nem tartunk itt. De valószínűleg azért ezek a fejlesztések majd azért valóban lepermeteznek is meg. Működik és lehetséges, de ahogy Péter mondta, kell, hogy legyen egy optimális beruházási szint, ami még megtérül nekem, amiben még érdemes gondolkoznom. Szerintem a humán munkavégzés a raktárban nagyon sokáig velünk lesz még, mert bizonyos részeit a napi munkavégzésnek csak nagyon-nagyon magas költségek mellett tudunk kiváltani egyelőre. Hogy alapvetően nem arról van szó, hogy elveszi a robotizáció a raktári dolgozók munkáját. Még mindig, vagy már megint csak nem erről van szó, hanem akkora igény lenne raktári dolgozókra, amekkorát nem tudunk fedezni humán erőforrásból jelenleg. Sem a Fülöp-szigetekről, sem Mongóliából, sem sehonnan. Tehát nincsen. És ahhoz, hogy egy cég fejlődjön, ahhoz akarva akaratlanul fejleszteni kell a logisztikáját is, amire nincs ember. És a raktározás, valljuk be, jelen pillanatban megint csak nem túl szexi, mert izzadsz, poros, hideg van, meleg van, téren-nyáron, sétálsz, nem ez a klasszikus zégenerációs. Vannak irodák is, hidd el, ahol ez megvan, amit most felsoroltál. Tehát nem ez az elsődleges hely, ahol felvételeznek az emberek, ha csak nem sarokba szorultak, és minden opciót meg kell próbálniuk. És ezeket a funkciókat attól még valakinek meg kell csinálnia. El kell látni. Igen. De hát látjuk azt is, hogy a beruházások bővülésével óvatatlanul előjönnek ezek az igények. Tehát a logisztikai parkoknak a bővülése, a gyártókapacitásoknak a bővülése, a különböző autóipari beszállítóknak az ideköltözése, és az ő beszállítóiknak az ideköltözése ezzel együtt. Ez óvatatlanul igényel újabb és újabb logisztikai, intralogisztikai beruházásokat is ezeken a területeken, úgyhogy nem állunk meg, mindig van jó ötletünk, új ötletünk. Marci Péter, nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és további sok sikert kívánok nektek a munkátokhoz, és reméljük, hogy valami jó szerepet kapunk majd a Black Mirror következő epizódjában, amikor ez valóban mindannyiunk számára érezhető és tapasztalható lesz. Mi is köszönjük. Köszönjük szépen. A tartalom az SSC Schaefer megbízásából a HVG Brandlab produkciójában készült. A műsor elkészítésében a HVG heti lap és a hvg.hu szerkesztősége nem vett részt. További érdekes tartalmakért, beszélgetésekért iratkozzatok fel a csatornára. Esperes Stúdió.